21. 21. 21. Časkanje 2. Rövid párbeszédek 2. Rövid párbeszédek 2. Odakle ste? Hová valósi? Vagy honnan származik? Hova valósi? Honnan származik? Iz Bazela. Bázeli. Bázeli. Bazel je u Švicarskoj. Bázel Svájcban van. Bázel Svájcban van. Mogu li vam predstaviti gospodina Millera? Bemutathatom önnek Müller urat? Bemutathatom önnek Müller urat? On je stranac. Ő külföldi. Ő külföldi. On govori više jezika. Több nyelvet beszél. Több nyelven beszél. Jeste li prvi put ovdje? Először van itt? Először van itt. Ne, bila sam već ovdje prošle godine. Nem. Tavaly már voltam itt. Nem, tavaly már voltam itt. Ali samo jedan tjedan. De csak egy hétig. De csak egy hétig. Kako vam se dopada kod nas? Hogy tetszik önnek nálunk? Hogy tetszik önnek nálunk? Jako. Ljudi su ljubazni. Nagyon. Az emberek kedvesek. Nagyon. Az emberek kedvesek. I krajolik mi se također dopada. És a táj is tetszik nekem. És a táj is tetszik nekem. Šta ste po zanimanju? Mi a foglalkozása? Mi a foglalkozása? Ja sam prevoditelj. Fordító vagyok. Fordító vagyok. Prevodim knjige. Könyveket fordítok. Könyveket fordítok. Jeste li sami ovdje? Egyedül van itt? Egyedül van itt? Ne, moja supruga, moj suprug je također ovdje. Nem. A feleségem, vagy a férjem is itt van. Nem, a feleségem, a férjem is itt van. A tamo su moje dvoje djece. És ott van a 2 gyermekem. És ott van a 2 gyermekem.